Földön indít, földön indít. Az életek, és most a végén is megoldjuk, és sokkal bennünket, mert ott vágják. Csillag Laci és Dani, ezzel a hasasú résszel, ami nem egyszerű, kérem szépen. Egyáltalán, hogy megindítani a fűrészt, az sem egyszerű, nagyon szépen. Gratulálunk, és közben egy kicsit pénzmessük ott a háttérben húzó embereket. Akkor egy derékszöget hova nagyon viszik a derékszöget? Kis kivitti el a nagyon szépen vágnak, mintha csak ezt csinálták volna egész élet. Le akarták velem vágatni ezt a csuhangot végig. És hát szólítom a következő csapatokat, 10-es csapatot, a 14-es és a 15-ös csapatot, hogy lassan láncszerelő. Ha megy egy 8-10-15 másodperc.